Didn't even get to cross. Mr. Némránt vagyok, és ebben a videómban egy babetta, Java babettát fogunk felújítani. Már el is kezdtem. Itt van. A csiszolással kezdem. Majd így mindig, ha kész van valami, akkor mindig azt felveszem, aztán így egybe rakom, szóval ez ilyen lesz. Na itt van ez egy Java babetta és sárga. Mindjárt nem lesz sárga. Újra! Hát és nézzük. Igazából ez itt nagyon rozsdás volt, ez így végig. Hát ez is nagyon, úgyhogy ezzel sok dolgom volt. Másik oldalon ilyen kisebb, például ez is így végez jobban letakarítottam, mert csak az ilyen nagyobb rozsdáknál szedtem le. Ott is volt egy nagy. Hát itt is még ilyen picik vannak, azokat könnyebben le lehet szedni. Azt mondja egy kis kézi munka, meg ilyenek, de azt nem géppel, mert ennek a nagyját egy géppel csináltam. De hát azért elég nehéz volt, szóval itt van. Így végig. Hát igen, motor, semmi. Jó, itt ez igazából a benzintartó féleség. Ez is itt végig nagyon nagy rozsdák is voltak rajta. Igen. Itt van. Hát igen, ez is amennyire le kellett, meg egy-két csavart is azért picit szebbre. Igen, hát itt is volt. Hát igen, igazából most ez volt. Ezután jön, hogy lemossuk az egészet. Hát először még egy kis kézi munka, lemossuk az egészet és sárgával lefestjük ilyen szóróval, plusz ezüsttel az ilyen vas részeket. Jó, akkor azt mindjárt látni is fogjátok. Itt lennék, és lemostam ezt a Java babettát. Hát itt szivacsal át kellett dörzsölni, meg ilyenek, de igazából nem tett túl sokat, mert így is koszos, csak hogy leszedjem azokat a rétegeket, amik akadályozhatnak a festésnél. Próbáltam vigyázni, hogy ne kerüljön olyan helyre víz, ahol nem kéne. Úgyhogy nem csak így ráöntottam, hanem szivacsal szépen áttisztítottam. Jobb is lett. Hát ezután jön a festés, sárgával, ami sárga, ezüsttel pedig ami ezüstös, mondjuk úgy. Hát persze a kipufogót nem fogom lefújni, például ezt. Hát igazából a motorral nincs nagyon semmi gond, első fék nem fog, de az nem gond. Széket fogom lecserélni, de ez is ilyen bőr szék, úgyhogy picit drága lesz, meg ilyen rugós. Itt van. Úgyhogy ennek majd lesz ára, nem baj. Hát igen, igazából már csak a festés van, meg még picit így letörlöm, hogy lejöjjön az, ami nem jött le, és csak vizes maradt, és akkor utána festünk. De hát azt hiszem fújom, és azt hiszem, ha jól tudom, kétszer kell lefújni, egyszer megszáraz simán, aztán még egyszer. Na, erről majd egy kis ízelítő lesz. Hát, igen. Itt is vagyok, hát és igazából még kézi munkával egész sokat dolgoztam rajta. Ezeket még végig ilyen puhább anyaggal, fék részeket lecsiszoltam, hogy le lehessen fújni ilyen ezüst színűvel. Hát igen, még amit csináltam, meg észrevettem, egy forrasztás itt van. Na ezt is itt végig megcsináltam, mert nem tetszett annyira. Itt is volnék, és új hírek. Hát az lett a változás, hogy végül ezüstre lett lefújva, szóval ez egy ilyen ezüst, szép ezüst lett.
Igen, ott még a izé, mert nem olyan rég fújtam le. És még annyi, hogy vettem egy ilyen gyönyörű bukósisakot. Hát úgy igazából ennyi. Majd még lesz, még azt fogjátok látni, ahogy beindítom és megyek vele. Itt is vagyok, és beindítottam. Azzal meg is vagyok. Most le kell állítanom. Csak ez másfajta, és nem áll le úgy. Ezt így hozzá kellett így érnem a lábammal. Úgy állt le. Hát beindítani érdekes, nehéz, mert felálltam rá, elkezdtem nagyon erősen tekerni, mert ezt nagyon-nagyon erősen kell, elkezdtem tekerni, és közben, hát van itt egy pöcög, amit ezt előre kellett húzni, és akkor ráadtam a gázt, és beindult. Hát én csodálkoztam, hogy beindult. Igazából már így 5-szörre próbálkozom, és beindult. Hát ez csoda, vagy hogy mondjam ezt, szóval igazából nagyon örülök neki, csak az még a gond, majd kell rátennem egy automatát, meg egy sebességmérőt, hogy itt ezt a lemezt kell így megállítani a lábaddal, nagyon könnyű, ahhoz, hogy leálljon. Hát, ha tetszett nektek ez a videó, és szeretnétek még ilyen felújítós videókat, mondjuk azt ilyen amatőr videókat, akkor jelezzétek nekem egy lájkkal. Hát ha lesz még akármi ilyesmi felújítás, akkor biztos, hogy azt felveszem, szóval ez már tervben van. Na hát, köszönöm, hogy megnéztétek. Amint láttátok, van hozzá egy bukósisak. Én Mr. Némránd voltam. Sziasztok!